A Black Friday nem más, mint a hálaadás utáni első nap, amikor az Egyesült Államokban elkezdődik a hivatalos karácsonyi ünnepi vásárlási szezon. Az eseményre 1966-ban a philadelphiai rendőrök akasztották a gyászos hangzású jelzőt a leárazások miatti emberrohamok, a karambolok és az összetört kirakatok miatt. De vajon ki jár jól a fekete péntekkel és a hasonló vevőcsalogató akciókkal, hogy hatnak az időszakos leárazások a kisboltok forgalmára és a kereskedelmi adatokra? És vajon mire érdemes odafigyelni a nagy vásárlási lázban? Köszöntöm kedves nézőinket, ez a Szemtől Szembe. Mai témánk az ünnepi vásárlási szezon, és két szakértő vendégem a stúdióban, Botos Katalin közgazdász és Siklósi Máté, a CP Kontakt ügyvezető igazgatója. Jó estét kívánok, köszöntöm Önöket a stúdióban. Jó estét kívánok. Ugye 75 után tulajdonképpen már az egész kontinensen, tehát az Egyesült Államok területén elterjedt ez a Black Friday kifejezés, de maga az akciókultúra, a vásárló csalogató leárazások kultúrája az mikor terjedt el úgy igazándiból a világban? Azt gondolom, ez többször is elterjedt már a történelem folyamán, tehát amikor van kínálat, van lehetőség arra, hogy több kereskedő kínálja a portékáját, és az árak is viszonylag szabadon mozoghatnak, akkor az azért nem teljesen ismeretlen történelmi adatok kapcsán előttünk, hogy ez a lehetőség, hogy mi fogyasztók eldöntsük, hogy ennyiért vagy annyiért vegyük meg mondjuk a változó minőségű, vagy akár az ugyanolyan termékeket. Ugyanakkor nálunk ez nyilván a 90-es évekkel, 2000-es évekkel gyorsult fel. Ugyanakkor a háztartásokban mi azért azt látjuk a különböző fogyasztóvédelmi kutatásokból, adatokból, hogy tőlünk nyugatabbra, nyilván ez a II. Világháború óta végig jelen volt azokban a gazdaságokban, ahol nem volt korlátozva az ár. Jó ez a kereskedelem szempontjából? Nyilván jó, ha az ember a kereskedelmi adatokat nézi évenként, akkor látod, hogy mindig évvégi számok dobják meg az éves forgalmat. Hogy így mondjam, az advent, ami egyébként úrjövetet jelent, és egyáltalán nem a kereskedelemről szól, végeredményben a kereskedők számára is a profit jövedelem, tehát a haszonjövedelem időszakát jelenti. Egy kicsit nyilván szerepet játszik benne, ahogy az amerikaiaknál a hálaadás hangulata, amikor mindenki hazamegy, az nagyobb ünnepot szinte, mint a karácsony, de hát nálunk meg a karácsonyra való felkészülés, ahol mindenki egy kicsit megnyitja a bukszáját, hogy eléggé helytelenül csak azt elsősorban, hogy ezzel a családjának különböző tagjait, vagy barátjait, rokonait megörvendeztesse, sőt, saját magát is, mert hiszen, ahogy itt a kollega is mondta, ezek nem pusztán a ajándékozás tényéről szólnak, hanem arról, hogy a jó árfekvésű termékek megszerzésének egy lehetősége. Tehát azt gondolom, hogy mindenképpen a kereskedelmi forgalomban, ahogy én most itt láttam, gyorsan megnéztem, mikor tudtam, hogy ebben a műsorban jövök, a számokat, látom, hogy elég szépen meg fogja dobni az éves forgalmat. Mennyire jó árfekvésűek ilyenkor a termékek, tehát valóban olcsóbbak november-decemberben? Az a nagy szerencsénk, hogy nem kell elkezdeni már gyűjtögetni az árakat ahhoz, hogy erre választ tudjunk adni, hiszen vannak olyan oldalak, nem is egy Magyarországon is, amely egész évben összehasonlítja a különböző termékek árait. Évek óta van ezeknek az oldalaknak egy olyan szolgáltatása, hogyha beütjük egy adott terméknek a nevét, és rákeresünk, hogy ez hány helyen kapható, kiadja az éppen aktuális árakat, de nem csak az éppen aktuálisat, hanem az elmúlt egy évnek, tehát mind a 12 hónapnak az aktuális árait. Na most, mivel ahogy elhangzott itt, tényleg számtalan volt akár az éves forgalmának az 50%-át, vagy azt megközelítő értéket is ebben az utolsó másfél hónapban szed be tőlünk, mivel hogy hajlandóak vagyunk ilyenkor sok pénzt kiadni, ezért nem is kérdés, hogy ebben az időszakban az árak alapvetően magasabbak. Tehát a klasszikus gyermekjátékkör például egy kifejezetten magas árat mutat így november-december környékén, és most kifejezetten nem arról beszélnék, hogy milyen 50-70-30 meg egyéb százalékok repkednek a kirakatban meg a termékek mellett, hanem hogy az átlag eladott ár az ebben az időszakban magasabb, mint mondjuk nyáron vagy tavasszal. Tehát ez nyilván különböző termékek esetében egy kicsit más-más ciklust mutat, egy új informatikai vagy mobiltelefon termék esetében nyilván, amikor kijön, akkor van egy viszonylag magas ára, és szépen elkezd csökkenni, de hát nem véletlen az se, hogy számtalan új terméket most így október-november környékén jelentenek be. Tehát azt kell mondjam, hogy azt láthatjuk, hogy magasabbak ilyenkor az átlagárak,
ez valahol talán természetes is. Szoktuk mondani már évek óta, hogy ha a karácsony ajándékokat igazán jól akarjuk megvenni, akkor azt lehetőség szerint inkább nyáron tegyük. Tehát akkor tulajdonképpen a nagy leárazások időszak egy érzéki csalódás. Van egy jó kis mondás, akik itt angolul is tudnak, azok biztos értékelik, hogy fishing for fools. Tehát, hogy mennél több bolondot találjunk. Na most mi vagyunk azok a bolondok, akik bedőlünk annak, vagy már aki, hogy hány százalékkal csökkennek az árak, de mennyi az induló ár, amiből ez a csökkenés leszámítódik. Tehát az adott időszakban érvényes ára, hogy itt hallottuk az előbbiekben, ez az általában magasabb, tehát lehet abból engedni, és akkor még végeredményben mégis úgy egész jól jön ki az eladó is, nem csak a vevő. Tehát van benne egy kis érzékcsalódás, így ahogy ön ezt mondta az előbb. De hát azért azt gondolom, hogy az emberek mégis úgy érzékelik, hogy azért ilyenkor ez részben gazdaságos, másrészt, ahogy előbb is azt is hallottuk, hogy sok olyan dolgot dobnak ilyenkor piacra, ami újdonság erejével hat, és hát ugye az ajándékok között is fontos az, hogy az újdonság varázsa is hozzájáruljon az ajándék nagyságához, szépségéhez. Érdekes adatokat közöl a Nemzeti Kereskedelmi Szövetség, Kiskereskedelmi Szövetség. Szerintük az Egyesült Államokban a következő hétvégén 137,4 millió fogyasztó rohamozza majd meg az üzleteket, és hát az összeg vagy a várható bevételt is kalkulálták. Az amerikai vásárlók körülbelül 655 milliárd dollárt hagynak a kasszáknál, ami fejenként körülbelül 930-940 dollárt jelent. Ez az amplitúdó, ami, ahogy említett, hogy évvégén mindig megugranak a bevételek. Ez az utóbbi időben azért a nagyobb kilengést mutat, tehát jobban koncentrálódik az év végére a vásárlás. Most, bocsánat, ebben én nem vagyok annyira szakértő, válom a kollégát a véleményt, de hadd tegyek ehhez egy észrevételt. És ez pedig az, hogy borzasztóan idegesít engem ez a szám, amit itt ön elmondott, én is láttam az interneten, hogy hát minden második amerikai rohamozza a boltokat szinte. Tehát egyszerűen eszmetlen embertömeg. Nem csodálom, hogy ezt az egyébként igen furcsa Black Friday nevet adták neki az amerikaiak, hiszen én amikor azt hallom, hogy Black Friday, őszintén megmondom, hogy nekem azonnal a 30-as válság, mint ennek a témának kutatója voltam, 30-as válságnak a tőzsde összeomlása úrik eszembe, itt most nem erről van szó, néhány kirakat esetleg összeomlik, vagy betörik, vagy néhány, megsérül néhány tolakodó vásárló, de végeredményben ez a Black Friday tulajdonképpen egy Red Friday-nek kéne, hogy legyen, tehát egy piros betűs ünnepnek a kereskedelem számára. Úgyhogy én engem ez határozottan aggodalommal tölt el, de a más oldalról viszont az egy fontos dolog itt Magyarországon is, hogy az emberek azt szerint is vásárolnak, hogy milyen bonzás van, de azt szerint is, hogy milyen nyomás, és mi van a pénztárcájukban, és mivel, hogy az elmúlt időszakban nem vagyok ugyan felkérve kormánykampányolásra, de azt tudom mondani, hogy rengeteg erőfeszítés történt annak érdekében, hogy több pénz maradjon az emberek zsebébe, és ez azért is nagyon fontos, mert az emberek így a kiskereskedelmi hálózatokban talán nem csak és kizárólag, de hát erről is nagyon izgatottan várnám a kollega véleményét, a nagy cégekhez rohamoznak be, hanem a kiskereskedelmi boltok forgalma is jobban. Ez azért fontos nekünk, magyar embereknek, mert azokban a boltokban árulnak több a magyar terméket, és egy kicsit az is számomra fontos, hogy a kereskedelem, a termelőt, illetve az eladót is mennyiben hozza a jobb helyzetbe. Ugye ezeknek a bizonyos kiskereskedelmi, vagy ennek a kiskereskedelmi szektornak a forgalom, hogy a 30-40%-ot produkál ebben az időszakban. Ha már elindultunk ezen a vonalon, gyakoriak a visszaélések ilyenkor? Beszéltünk a megtévesztő akciózásról. Egyben válaszolnék két felkérésre. Az egyik kérdés az, hogy mennyire ugrik itt meg tényszerűen most ebben az időszakban, hogy mennyit változott ez. Hát amióta Black Friday-t kitalálták itt Magyarországon is, vagy feltalálták, vagy kitalálták, hogy áthozzák, azóta arról a tapasztalat, ez ugye elsősorban az elektronikus kereskedelemben jelent meg először pár évvel ezelőtt, és most kezdett el igazán az idei, kicsit kevésbé a tavalyi évben a nem elektronikus kereskedelemben is egyre inkább megjelenni. A másik kérdés pedig az, hogy ez mennyire hat, mit látunk, mennyire akciós, mennyire lép bele mindenki. A tapasztalatok a kiskereskedelmi, és itt kifejezetten elmondhatjuk, hogy tényleg a kisebb, tehát a KKV körbe tartozó cégek által üzemeltetett boltokban is az, hogy bizony az emberek
bármit megvesznek Black Friday környékén. Tehát több olyan felkérést, kérést is, kérdést is kaptunk kereskedelmi partnerektől az elmúlt időszakban, hogy akkor most milyen gond az eddigi már akciós termékeket most Black Friday alkalmával megerősíteni, hogy akkor most Black Friday címszóval adjuk el ugyanazt a terméket, és hát azért az látszik, hogy kifejezetten kemény forgalom növekedésről számolnak be. A visszaélésekre meg annyi volt énekre, ez önmagában már egy visszaélés, tehát az előbb beszélgettük azt, hogy a fölárazza és a leárazza. Vannak a gazdasági versenyhivatalnak ebben a kérdésben az elmúlt 10 évben nagyon komoly hatósági jogalkalmazási tapasztalatai, és az látható, hogy amennyiben rövid ideig alkalmaznak egy magasabb árat, amit aztán leértékelnek, azt ő megtévesztő gyakorlatnak, egy tisztességtelen kereskedelmi gyakorlatnak minősíti, és azért a példák azt mutatják, hogy nagyobb cégekre bizony akár 10-100 millió forint közötti határsávban is szabnak ki bírságot, nyilván az általuk látható vagy érzékelhető árbevétel összefüggésben. De nem csak az úgymond fiktív kedvezmény, mert ezt ők így hívják, tehát egy nem létező magas árból enged, lehet ilyen megtévesztő. Én önmagában ezt a Black Friday csodálom egy kicsit, ami most már nem csak péntek, hanem gyakran csütörtöktől keddig tart. Több cégnek más a Black Friday, tehát van, akinek egy héttel előbb van, van, akinek 2 héttel később van. Én azt gondolom, hogy valamilyen szempontból ezt is érdemes lenne rendbe rakni. Hiszek abban egyébként, hogy a piac ezt rendbe fogja rakni, részben azért is, mert figyelni fognak egymás megtévesztő akcióira, és nem fognak átalni hatóságok segítségét is igénybe venni arra, hogy a nagyon kirívóan tisztességtelen cégeket akár a hatóság megbírságolja. Másik pedig, hogy a fogyasztóknál is szerintem, amikor ez majd túlterjed, jön egy józanodási időszak, hogy ettől most még nem estem el a legnagyobb lehetőségtől, hogy ezen a hétvégén, vagy ezen a pénteken nem vásároltam valamit. Fontos probléma még, bocsánat, hogy visszaugranék a megtévesztésekre, a készlet. Szintén a gazdasági versenyhivatal gyakorlatából tudjuk, hogyha egy adott időpontig, és ez lehet egy nap, lehet egy hét, lehet 2 hét, hirdetek egy akciót, akkor kellő készlettel kell felkészülnöm, a várható elvárásoknak megfelelő készlettel. Ez nem jelenti azt, hogy nem fogyhat el, tehát ez tévhit, elfogyhat. Mindig lehet rendkívülinél is nagyobb érdeklődés, de az, hogy valaki rendkívül nagy felhívást, eszméletlen nagy reklámkampányt tesz akár egyetlen egy vonzó termék mögé, mondjuk egy frissen, újonnan megjelent és bevezetett telefon mögé, akkor ha abból 5 darabban rendelkezett, majd utána megpróbálja a többi kiegészítő termékét eladni, akár azt már viszonylag drágábbáron, szintén megtévesztésnek minősül, és szintén nem ritka, hogy több 10 milliós bírságokat szab ki érte a versenyhivatal. Említette, hogy főleg az elektronikai termékek piacán tört be először a Black Friday és a leárazások időszaka, és a másik fontos jellemzője a hazai akciós periódusnak, hogy az online felületeken történő vásárlások is megugranak ilyenkor, vagy talán nagyobb mértékben, mint az üzletforgalma. Maga az online kereskedelem bővülése a magyar kereskedelemre vagy gazdaságra, hogy hát ez olyan, mint hogy egy új piac nyílt volna itthon? Hát nézze, kényelmesebbé válik, egyszerűbbé válik, tényleg módot ad arra, hogy különösen az ifjabb korosztály, vagy maximum a középkorosztályig terjedőleg, aki ezt a modern technikát már kézügyesség szinten kezeli. Hiszen az előbb említett kiskereskedelmi vállalatokhoz bemenők, az előregedő Magyarországon azért az már egy idősebb korosztály. Ezzel szemben a fiatalok, dinamikusabbak, fiatal munkavállalók, vagy egyáltalán a fiatalok, azok ezt használják, összehasonlítják az árakat. Én ezt tudom, 13 unokám van, és meg kell mondjam, hogy azok közül már végzett közgazdász, illetve végzés előtt álló közgazdász is van, és ezek úgy ismerik ezeket a lehetőségeket, és mama bizony mindig mondja, hogy kislányom, akkor ezt vagy azt megrendelnéd nekem? Tehát valóban könnyebbé teszi, és ez azt hiszem, hogy ez egy jelentős szerepe van azért a forgalom megnövekedésében. Ugye maga a vásárlás valóban könnyebb az online felületen, de a fogyasztóvédelem szempontjából az áru minőségének ellenőrzése, vagy akár a méret, helyesség ellenőrzése sokkal nehézkesebb. Gyakoribbak a panaszok, a cserék, vagy a visszaélések akár itt is? Nagyon érdekes a prekoncepciók, az elkereskedelem
feketességével vagy problematikusságával, inkább azokat a fogyasztókat jellemzik a felmérések szerint, akik nem vásároltak még interneten keresztül. Tehát mérjük például a különböző bolt típusokkal kapcsolatos elégedettséget. Amennyiben azt kérdezzük meg az összes vásárlótól, hogy szerinte melyik fogyasztóbarát üzlettípus, akkor a webshop az elnézést a kifejezésen, nem szeretek ilyen réteket bántani, de ott van egy ilyen vizsgálati alanynak a kínai bolt. Hát éppen, hogy a kínai bolt fölé befér a webshop. Amennyiben azonban ezt leszűrjük azokra, akik már vásároltak akár egyszer életükben webáruházban, akkor viszont a legmagasabb szintet üti meg, tehát bíznak benne. Az Európai Bizottság mindent megtett az elmúlt években azért, hogy az elkereskedelmet népszerűsítse. Elsősorban azért, hogy tudjunk ugyanazon az áron vásárolni Angliában és Magyarországon ugyan terméket. Ezért bevezették az elállási jogot, ami egy nagyon komoly lehetőség a fogyasztók számára, hiszen 14 napig úgy tudja meggondolni magát, hogy még ki is próbálhatja a terméket. Visszaküldhet, és csak a visszaküldés költségét kell állnia. Nyilván itt nem mindegy, hogy egy magyar webáruházból vagy egy angolból rendeltünk, mert az angolból visszaküldeni viszonylag drágább lesz, de még a szlovákiaiba is. Tehát a verseny ilyen szempontból nyilván nem teljesen egyenlő, de hát az áfa sem mindenhol az, tehát maradjunk annyiban, hogy a fogyasztónak érdemes pontosan végig gondolni, hogy milyen áron, honnan, mit vesz, hogyha esetleg visszaküldeni, akkor azt azzal a költséggel is számolnia kell. Egyébekben azt gondolom, hogy az összehasonlítás, tehát ahogy pontosan Katalin elmondta, egy nagyon-nagyon fontos előny az internetes kereskedelemnek, az meg egy nagyon fontos hátrány, hogy tényleg nem kézzel fogjuk a terméket, mikor megveszünk, viszont a 14 napos elállás azért nagyon sokat segít. És érdekes, hogy élnek is vele az emberek. Felméréseink szerint az egyik legismertebb fogyasztói jog a 14 napos elállási lehetőség. Az utolsó felmérés szerint a megkérdettek 80%-a ismerte, és 14 napot is tudott, pedig ez egy 2,5 éves jogszabálymódosítás óta 14 nap. A másik érdekes kérdés, hogy nő azoknak a fogyasztóknak a száma, akik élnek vele. Tehát pár évvel ezelőtt jellemzően azt tudtuk mondani, hogy hazai elkereskedelmi egységek 1% körüli elállásról számoltak be, és ez a szám, ez bizony megnőtt 3% környékére. Bizonyos szegmensekben magasabb, bizonyos szegmensben alacsonyabb, de látszik, hogy a fogyasztók is élnek vele, meggondolják magukat. Katalin fontos alapvetést hangsúlyozott az imént, ugye, hogy nem csak az akcióktól, hanem a vásárló pénztárcájától is függ, hogy mennyit költenek egy ilyen karácsonyi időszakban, és hát hadd hozzak be egy aktualitást, ugye a minimálbér és a garantált bérminimum megemelése kapcsán a kormány arra számít, hogy azért rengeteg plusz pénz kerül majd be a kereskedelembe, és röpködnek itt a számok, hogy milyen gazdaságélénkítő hatása lehet, és milyen a kiskereskedelemre gyakorolt hatása. Mi a realitás, mit tart annak? Hát nem tudom teljesen megbecsülni, láttam itt a 2,5-től 3-ig terjedő jóslatokat, ami hogy majd a GDP hogy fog növekedni, és ebben pontosan ennek milyen szerepe lesz. Az 1%-os jövedelmadó csökkenés az nem olyan rettentő nagy, és nem olyan rögtön érzékelteti a hatását, meg pláne nem most még, ugye, hiszen ez a majdra vonatkozik. Viszont nyilván lehet látni, hát az elmúlt időszakban volt az, hogy rezsicsökkentés. Tehát amikor az embereknek bizonyos költségtételek között kell választani, és akkor több marad arra, amit ő elkölthet a kiskereskedelemben, mert nem küldi a számlát, vagy nem olyan magas számlát küld majd a szolgáltató. Ez már eddig is nagy szerepet játszott abban, hogy nőttek ezek az adatok. Ahhoz képest tulajdonképpen az elmúlt időszaki emelkedés nem is volt olyan nagyon kiemelkedő, tehát ami magasabb volt korábban az átlagos kereskedelmi bővülés, de mindig bővülés volt, és ezt nyomatékosan hangsúlyozzák is kormányunk tagjai, hogy már 39 hónapot folyamatos ez az emelkedés. Ez rendkívül fontos, mert valóban ez biztosítja, ahogy ezt én az előbb is már említettem, a termelő szektor számára is a lehetőséget, hogy ő jövedelemhez jusson. Mert látnunk kell, hogy az élet olyan, hogy én jövedelemhez jutok, én is tudok vásárolni. Sose felejtem el, amit szoktam a diákainak mondani, hogy annak idején Ford azt mondta vele vitatkozott cégeknek, hogy én azért emelem a dolgozóim bérét, hogy megvegyék az én autómat. Tehát kell az, hogy jövedelemhez jussanak azok, akik majd azt újra elköltik. És akkor ez így multiplikálja a forgalmat. Hát akkor zárjuk Ford szavaival a mai beszélgetést. Botos Katalinnak és Siklós Imáténak köszönöm szépen, hogy elfogadták a meghívásunkat. Nézőinknek pedig köszönöm megtisztelő figyelmüket.